súlyos baleset történt Kőszárhegyen, három autó ütközött egymásnak, közülük az egyik egy házfalának csapódott, többen is megsérültek. A Székesfehérvári Rendőrkapitányság éjszakai szolgálatának ez volt az egyik hely, ahová vonulniuk kellett. Emellett pedig lopásnál, betörésnél és hangoskodásoknál intézkedtek. A szolgálatparancsnok szerint ez az éjszaka viszonylag csöndes volt, pedig munkájuk akadt bőven. Hatalmas csattanásra ébredt fel az egyik Kőszárhegyen élő család. Egy kis busz ütközött ugyanis a házuk falába, még a konvektorok is leestek a helyükről. Mentők, tűzoltók és rendőrök siettek a bajba jutott emberek segítségére. Néhány órával korábban a rendőrségi ügyeleten. Az éjszakai szolgálat kezdetén, igaz, folyamatosan csörögtek a telefonok, mégis viszonylag nyugodt volt az este. Az ügyelet ekkor mindösszesen egy járőrpárost vezényelt az utcára, intézkedniük feltehetően lopás miatt kellett. Az ittas fiatalember pénztárcáját és iratait veszítette el, arra, hogy ellopták-e tőle, vagy elhagyta-e ezeket, nem tudott választ adni. Amint besötétedett, nyüzsgőbbé vált a város. Többnyire lopások, betörések és hangoskodások miatt kérték a rendőrség segítségét. Riasztás a Sóstói Ipari Parkból. A gázüzem éjjeli őrei a biztonsági kamerák felvételén két alakra lettek figyelmesek, de amit utánuk eredtek, nem találták őket, csak néhány doboz összepakolt alkatrészt hagytak maguk után. A rendőrség néhány perc alatt a helyszínre ért. Az elkövetőket ugyan nem sikerült elfogniuk, de legalább megakadályozták a bűncselekményt. Négy szolgálati csoport is a helyszínen volt, sajnos az úgymond elkövetőket felderíteni nem sikerült, viszont a bűncselekményt megakadályoztuk és előkészületi stádiumba, kísérleti szakaszba maradt. A váltásparancsnok azt mondja, hogy a bűncselekmény és a bejelentés közötti idő rendkívül fontos. Annál nagyobb az esélye az elfogásra, minél előbb telefonál a sértett. Az esemény az egy jó fél órája volt. Most az észlelés és a bejelentés között fél óra is eltelt, ez jelentősen megnehezíti a rendőrök dolgát. Ha valaki bűncselekményt lát, vagy csak gyanakszik, hogy azt látja, semmi gond nincsen, nyugodtan hívhatja a 107-es segélykérőt, és a legközelebb járőr megnézi, és hogyha bűncselekmény történik, akkor nincs időveszteség. Németh Roland 10 év kihanyás után 3 hónapja került vissza az utcára, most váltásparancsnokként dolgozik, előtte pedig a rendőrség ügyeletén koordinálta az egyenruhások munkáját. Szívvel lélekkel lehet csinálni, és itt valóban szentimentálisan lehet azt mondani, hogy itt valóban mi szolgálunk, valóban imádják, amit csinálnak, és az a céljuk, hogy az általunk mindig csak állampolgárnak nevezett szomszédainknak, barátainknak, ismerőseinknek vagy ismeretleneknek egyaránt segítsünk, és hát aki nem oda való, vagy nem közénk való, azt igenis fogjuk el, és az igazságszolgáltatásnak adjuk át. Egy fiatal pár, miközben a padon ücsörgött és beszélgettek, két személy megtámadta őket egy késsel, és az értékeik átadására akarta kényszeríteni, majd verekedésbe torkollott ez a bűncselekmény, és az elkövetők elmenekültek. Hála Istennek közel voltunk, én a Királysorról fordultam a Sarl utcába, illetve a többi szolgálati csoport járő kollégák is igen közel voltak, így a helyszíntől egy olyan 50-80 méterre a Budai út felé menekülő elkövetőket sikerült elfogni. 81-es számú főút Kőszár egy belterülete, 3 gépkocsi ütközött, azt mondja a polgárőr, egyik lett egy házban, újabb riasztás érkezik rádión, súlyos baleset történt Kőszárhegyen, 3 autó ütközött össze, az egyik egy ház falának csapódott. A Ford, aki leghátul volt a sorban, elkezdte megelőzni az előtte lévő két autót, azonban a Ducatónak a sofőrje ezt későn vette észre, és ő is megkezdte előzni közben az Opel Astrát. Azonban a sebességkülönbség miatt a Ford neki csapódott hátulról a Fiat Ducatónak, és neki lőtte az Opel Astra személygépkocsinak, majd ezt követően a Fiat Ducatónak a sofőrje elvesztette uralmát a gépjármű fölött, és neki csapódott a házfalnak. Teljes az útzár, mert mentők, tűzoltók és rendőrök foglalják el az út teljes szélességét. Nem igazolványok, senkinél.
Amíg a járőrcsapat egyik része a baleset helyszínén dolgozik, addig a többiek a város utcáin állják a sarat. Munkát többnyire csak hangoskodó, részek fiatalok adnak nekik. Intézkedés alá vontuk őket, ruházatátvizsgást végeztünk rajtuk, hogy nem bármilyen közbiztonságra különösen veszélyes eszköz van náluk. Nem volt náluk semmi, majd megnéztük őket az országos körözési rendszerbe, hogy nem elkörözik őket. Mit mondtak, hogy miért kiabáltak itt az utca közepén? Féltek valamitől? Nem, eligen. Illuminált állapotban mind a két úri ember, ezért kiabáltak. Amíg a városban randalíroznak, addig Kőszárhegyen emberéletek vannak veszélyben. A balesetben két ember sérült meg súlyosan. Egyiküket a tűzoltóknak kell kiszabadítani a roncsok közül. Feszítővágó segítségével az ajtót feszítettük ki, úgy fértünk hozzá a sérülthöz teljes mértékben. A fiatalasszony állapota a legsúlyosabb, ezért a mentők az ő ellátásával kezdik a munkát. A kisbuszt vezető férfi nem érti, hogyan történhetett meg a baleset. Azt mondja, előzés közben rohant beléjük egy autó, az ütközés miatt elveszítette uralmát a kocsi fölött, és így csapódott a ház oldalába. Jöttünk azafele Fehérvár felől, az Opel Astrát nekiálltam előzni. Mikor belenéztem a tükörbe, nagyon messze volt lámpafény, és már majdnem elkerültem az Opel Astrát, mikor nagy fékcsikorgás, az belénk, és már nem tudtam irányítani az autót neki a falnak. A sofőrnek valószínűleg eltörött a lába, a mentők őt is kórházba szállították. A sérültek elszállítása után a rendőrök továbbra is biztosítják a helyszínt, és neki kezdenek a baleseti helyszínelésnek. A tűzoltók áramtalanítják az autókat, ezután következik a roncsok elszállítása és az út letakarítása. Eddig a ma este az jelentősen csendesebb, mint az átlagos. Megszokott úgymond, ez valószínű az időjárásnak is köszönhető, illetve annak, hogy hála Istennek elértünk abba a szezonálisnak mondható időszakba, amikor már bezárnak a fehérvári szórakozóhelyek, és inkább a Velencei tó és a Balaton az, ami vonzza a fiatalokat. Ennek a viszonylag csöndes éjszakai szolgálatnak vége, de kezdődik egy új nap és egy új szolgálat.